Antarktiszon hosszú és fagyos volt a tél. Bár a partok közelében már megjelentek azok az élőlények, pingvinek, fókák, amelyek már a frissen jégmentessé vált területeket keresik, de a György-király-sziget még mintha nem ébredt volna fel téli álmából. A téli időszak alatt az Antarktiszt teljes egészében a jég uralta. Ebben a rövid, mindössze 3-4 hónapos nyári periódusban viszont felszakad a tengerek egyhangú, fehér takarója, az áramlatok tápanyagban gazdag vizeket sodornak a kontinens felé, és a partokról egy keskeny sávban visszahúzódik a jég. Nyomában lassan életre kelnek a jégsivatag oázisai. Bár a kontinens szegélyén elhelyezkedő gigászi légörvények, a ciklonok szélsőségesen változékony időjárást okoznak, az idő azért napról napra érezhetően javul. A magyar csapat a partvidéktől távolabb, egy szélvédett völgyben vert sátrat. Ki kell várni a jobb időt, hiszen a filmesek célja az, hogy megörökítsék az admiralitás öbölmenti oázisok életét. Most mindenki kipihenheti a jégátkelés fáradalmait, és végre jól teletömheti a gyomrát. Jaj, ilyen a magy időben szakácsnak lenni. Jaj. Készül a finom ebéd, és még az sem zavaró, hogy a levegőben néha egészen átható pingvinguánószag terjeng. Éppen szélirányban, a tábor alatti partszakaszon ugyanis zajos Adélie pingvinek kolóniája dacol a hóviharral. A fiókák már egészen nagyok, de még mindig könnyű őket felismerni barnás pehelytollaikról. A felnőtt pingvinek elegáns, fekete-fehér színezete csak később bontakozik elő a jól szigetelő pehelykabát alól. Amíg a szülők apró rózsaszín rákocskákra, krillre vadásznak a tengeren, addig az óvodára őrszemek, felnőtt pingvinek vigyáznak. Az Adélie pingvineket könnyű megkülönböztetni a sziget két másik pingvinfajától, mert jellegzetes fehér szemgyűrűt viselnek, amely csak 1 éves kor után alakul ki. A fiókák legádázabb ellenségei a barna rablósirályok vagy szkuák. Egy kifejlett Adélie csőrével persze nem mernek szembeszállni, de a beteg, legyengült fiókáknak nincs menekvés. 2 fióka közül az egyik biztosan elpusztul, így a szkuák táplálékaként a másik túlélését szolgálja. Az óriás viharmadarak éppen kotlanak a tojásokon, amiket fészekanyag híján egyszerűen a fagyos földre raktak. Nekik is szükségük van a friss húsra, hiszen testük most rengeteg energiát használ el a hőtermeléshez. Ezek a kitűnően repülő madarak, amelyek az albatroszok közeli rokonai, nap mint nap óriási területeket pásztáznak be a tengeren és a jégmentes szárazföldeken, élelem után kutatva. Az erős szél és a hóesés csöppet sem zavarja az Antarktisz lakóit. A fekete bazalt oszlopokkal körülölelt oázisban tekintélyes számú Adélie pingvin gyűlt össze. A parton heverésző elefántfókák pedig talán már a napsütésről és a zöld gyepről álmodoznak. Az expedíció filmes stábja sem késlekedhet. Ha jó időre várnak, könnyen lehet, hogy a legérdekesebb jelenetekről maradnak le. Ez a legnehezebb, ezt a statívot ilyenkor a hidegbe beállítani. Mindenne meg van dermedve, és ilyenkor nagyon nehezen mozog. De most megpróbáljuk fölvenni, hogy csúszkálnak a havon a pingvinek. Itt belenyúlunk, és itt bent nagyon jó meleg van. Oda nem is veszek föl már kesztyűt. És aztán az ember találomra megpróbálja a gombokat megtalálni, meg mindenfélét. Nem olyan nehéz dolog. Kis ördögőség.
A hasoncsúszás a leggyorsabb közlekedési mód a szárazföldön. Minél hamarabb el kell érni a költőtelepet, mert a skuák rájöttek arra, hogy ha támadást színlelnek a felnőtt pingvinek ellen, azok ijedtükben visszaöklendezik a fiókáknak szállított krillt. Egy egész nap munkája mehet így veszendőbe. Ha elérték a kolóniát, a pingvin csapat már kellő biztonságot nyújt a légikalózokkal szemben. A tömeg, a csoportosulás tehát nem csak a hideg ellen, hanem a támadásoktól is megvédi őket. A szerencse a filmesek mellé szegődik. Végre feloszlanak a felhők, feltámadnak a fények, és pillanatok alatt beköszönt az igazi nyár. Színekkel, szagokkal, egy szóval élettel telítődik a táj. Amilyen sebesen nyargalnak a jég olvadásából származó patakok a tenger felé, olyan gyorsan hódít magának teret az élet. A vízfolyások mentén sűrű zúzmómezők és vastag mohapárnák jelennek meg a csupasz felszínen. A sziklákat számtalan színes zúzmófaj veszi birtokba, amelyek spórái átvészelték a telet, és most végre életre kelhetnek. Az Antarktiszról több mint 60 millió évvel ezelőtt eltűntek végleg az erdők. Az alacsonyabb rendű növények azonban ma is nagy forma és színgazdagságban virítanak. Különösen szép pázsitot varázsol a tengerpartra a sziget egyetlen fűféléje, az antarktiszi sétbúza. Itt ugyan nem élnek növényevő állatok, de minden élőlény szívesebben választja egy kis heverészésre az oázisok zöld gyepszőnyegét, mint a sivársziklákat. Sikeres volt a skuák költése, de a fióka felnevelése még hátra van. Ha a pingvinek elegendő krillt találnak, akkor lesz elég kis pingvin a skua fióka folyamatos táplálásához. Ha nem, akkor a skuák hamarosan egymás fiókáira kezdenek vadászni. A szülők ezért nagyon éberek, és a fészek közelében minden betolakodóval szembeszállnak. A fiókának pedig mesteri fokra kell fejlesztenie a rejtőzködés tudományát. A skuák revírt tartanak fent, azaz felosztják egymás között a területet és a pingvinkolóniákat is. Az adéli pingvinek csoportosan járnak vadászni. Mintegy 150 méteres mélységig kergetik a krillrajokat a vízben. Néhány rákocskával már a partmenti vizekben is lehet találkozni, nyilván leszakadtak a sűrű, sötét felhőként örvénylő rajoktól. A szülők naponta többször is vízbe ugranak, hogy a gyorsan cseperedő fiókák étvágyát kielégítsék. A visszaérkező madaraknak szinte kidomborodik a hasuk az összefogdosott rákoktól. Ezen a nyáron úgy látszik, nem lesz hiány táplálékból. A pingvineknek még fel kell mászni a sziklák közötti láthatatlan ösvényeken, amelyek egyenesen a kolóniához vezetnek. Madár ösztöneiknek engedelmeskedve a fészkeket ugyanis fönt a sziklák tetején helyezték el. Bár ezek a madarak repülni már nem tudnak, esetlennek tűnő mozgásuk ellenére rendkívül ügyes sziklamászókká fejlődtek. Minden egyes követ úgy ismernek, mint valami térképjeleit, és így mindegyikük biztosan visszatalál a saját fészkéhez. És ez egy ekkora költőtelepen bizony nem kis teljesítmény.
A több száz fős kolónia nyüzsgő életét még a filmestáb állandó jelenléte sem zavarja. Itt vagyunk végre a déli szélesség 62. fokán, az antarktiszi déli Shetland-szigetek legnagyobbikán. King George sziget. Ezentúl jó 2 hónapig ez a sziget lesz az otthonunk. És nem csak nekünk, hiszen ilyenkor a déli félteke nyarán az Antarktisz élőlényei csapatokba, háremekbe, költő, fészkelő kolóniákba verődve elfoglalják a kontinens, a szigetek jégmentes partvonalait. Ez az időszak, a főidőszaka a násznak, a szaporodásnak. A kavicsokból épített fészkek néha javításra szorulnak. Ez aztán gyakran vezet nézeteltéréshez, leginkább azért, mert a mozdítható kavicsok mennyisége véges. Minden madár lelkes fészeképítő és sunyitolvaj egyszerre. A hazatérő szülők több száz fióka közül is megtalálják a sajátjukat egyedi hívóhangjuk alapján. Ha előkerültek a csemeték, akkor kezdődhet a versenyfutás. Aki éhesebb, az kitartóbban szalad. Így ő kap majd elsőként a mama begyében érkezett rákokból. 2 pufók fióka biztató jele annak, hogy a környező vizekben bőségesen van krill. A kicsik gyorsan nőnek, hamarosan már levedlik barna pehelytollaikat, és vízhatlan torruhára váltanak. A skuák az egészséges fiókákat nem támadják meg. Mindig vannak olyan szülők, akik nem térnek vissza, mert pórul jártak a tengeren, például leopárdfókák zsákmányává váltak. Ezeknek a fiókáit senki sem eteti, így lassú éhhalálra vannak ítélve. Ők esnek a skuák áldozatául. Bár a ragadozók jót tesznek a kolóniával, hiszen eltakarítják a bomlásnak indult maradványokat is, az idősebb pingvinek mégsem nézik őket jó szemmel. Az óriás viharmadaraknál is kikeltek az apróságok. A skuákkal ellentétben ezek a madarak csoportosan költenek, ezért egymás fiókáira nem jelentenek veszélyt. Ezekből a pihegombócokból lesznek majd a sziget hatalmas termetű urai, amelyeknek méltóság teljes röpte elválaszthatatlan az Antarktisz környéki tengerek látványától. A sziget legmagasabb pontjain szélnek kitett sziklákon fészkelnek, ahonnan egyetlen mozdulattal a levegőbe tudnak emelkedni. Azután pedig szárnycsapások nélkül siklanak a legnagyobb szélben is, szinte hasítva a levegőt a tarajt vető hullámok fölött. A György Király-sziget oázisainak életét tehát alapvetően a környező tenger határozza meg. A szigetlakók még a költési, szaporodási időszakban is több időt töltenek a vízben, a víz alatt, vagy a hullámok felett cikázva, mint a szárazföldön.
Az admiralitás öböl hideg vizébe merülve először meglepő a sivárság. Ahogyan a mélység növekszik, lassan a víz alatti táj is vadregényesebbé válik. A sziklás aljzatra tapadt, bokorszerű moszattelepek közt megbúvó halak, rákok félénksége elárulja, hogy a víz számtalan ragadozó vadászterülete. A függőlegesen ereszkedő sziklafalak mentén a mélybe merülve a víz alá jutó fény mennyisége lecsökken, és a moszaterdők lassan átengedik a helyet a gerinctelen állatoknak. Tengeri sünök, csillagok, tengeri liliomok és medúzák. Egy érintetlen világ formái és színei. A tengerparti vizek igazi akrobatái a medvefókák. Kelendő prémje miatt kíméletlenül írtották ezt a fajt, és a múlt század elejére szinte eltűnt a György Király-szigetről. Ma már szigorú védelem alatt áll, és most nem is a medvefókákat, hanem inkább az expedíció búvár operatőrét kellett félteni. Nagyon jó volt, hát óriási volt, meg kell őket nézni, egyik se normális. Mindegyik ott élvezték, hogy milyen suta vagyok. Abból csináltak viccet, hogy melyik harapja meg jobban a kamerát. Egy ilyen álom valósult meg, mert a fókák elfogadtak játszótársnak, de azt hagyjál, a kamerának pozoltak, baletoztak, és a leghevesebb pillanatokban nem átaltak egy nagyot harapni a hátsó felembe. Azt hittem, na jó, azt mondtam, rendben van, ez még a játékhoz hozzátartozik, jó, mint szól, gyerekek, filmezek tovább. Mire a következő pillanat egy akkorát haraptak a hónaljamba, hogy akkor elszállt a kedvem, és kicsaszogtam a vízből, úgyhogy itt vagyok, de hát óriási volt, óriási volt. Jól kiröhögtek, mert olyan lassú voltam, így mozogtam, úgy mozogtam, ők meg mint a rakéták, a torpedók úgy forogtak, pörögtek, de én viszont lefilmeztem őket. Szerintem az egyik másik idősebb hím megelégelte, hogy ott idétlenkedek. És már a parton is úgy köszöntek nekem, hogy na, most már jó lesz, ha megyek. Mert amikor a kölykök játszanak, az lehet tudni, hogy csak úgy oda mennek a kamerához, és így belekóstolnak. De amikor a nagyok jönnek, szólnak, hogy menjek, azt úgy csinálják, nekilódulnak, bőgnek, és látszik, hogy nem a kamerát, hanem úgy a lábamat, meg ilyeneket úgy kinézzek maguknak. És akkor azért jobb kijönni, mert akkor vége van az óvodának. Este felé megélénkülnek a nappal még békésen szunyókáló állatok. Ilyenkor kezdenek el játszani, udvarolni. A hosszú bajszú hímek ádászcsatákat vívnak egymással. Új és új területeket foglalnak el. Ezeket aztán féltékenyen őrzik. Még az embert is megkergetik, ha arra téved. És persze jobb elszaladni, mint szembeszegülni a tűhegyes fogakkal. Amikor újra kisüt a nap, a lustálkodás ideje kezdődik, és ismét béke telepszik a medvefókák uralta partra. Az összekuporodott, szürkés színű medvefókákat könnyen sziklának nézheti bárki. Ellentétben a náluk jóval termetesebb és ijesztőbb külsejű, óriási elefántfókákkal. A valóságban azonban ezek a behemótok teljesen ártalmatlanok. Nagyon nyugodt természetűek, lusták és különösen a hímek rendkívül lomhán mozognak a szárazföldön. Nem is lehet őket egykönnyen kihozni a sodrukból.
egy jelenetre várunk, hogy az hím-elefántfókák fölágaskodnak és egy kicsit kardoskodnak egymással, és közben megmozdul majd a kamera ezen a fárcsinen, de most úgy látszik, hogy nem akarnak. Amíg építettük a fárcsin, addig 4-szer is megcsinálták, ezt azóta egyszer sem. Azóta nagyon jól érzik magukat ott a homokba, morognak, horkolnak, jól el vannak, meg itt fagyoskodunk a szélbe. Szóval igen békések, kivéve, ha egy másik elefántfóka közelít. Úgy tűnik, nem volt hiába való a várakozás. A betolakodó egy jól megtermett hím, aki nőstényt követel magának, és párbajra hívja a parturát. A háremet meg kell védeni, ezért hangos, majd látványos erőfitoktatás kezdődik. A házigazda mély hörgéssel jelzi, hogy mekkora rezonancia dobozzal, azaz testmérettel rendelkezik. Ha ez nem elég meggyőző, akkor elkezdődik a harc. Óriási hústornyok csapnak össze, és erőteljes harapással nagyokat taszajtanak egymáson. A tonnák versenyében csak egy hárem tulajdonos maradhat felül. A kisebbnek várnia kell még néhány évet, és ami a legfontosabb, föl kell szednie még néhány mázsát. Neki készülök a hangfelvételnek. Ilyenkor ezt a sok kábel között kell kiigazodnom, miközben figyelnem kell magam körött az állatokat. Éppen most elefántfókának a hangját fogom fölvenni. De közben itt a medvefókákra is kell figyelni, mert ők sokkal mozgékonyabbak, mint mi vagyunk, és így hátulról támadhatnak, miközben én meg fogom ezt az állatot közelíteni. Január végére már rövidebbek a nappalok az antarktiszi György Király-szigeten, és megjelennek az esti szürkületi időszakok. Ilyenkor feltámad a szél, és lehetetlenné teszi a munkát. Ezért a filmestáb is elindul vissza a hegyek közé, a sátrakhoz. Előttük van még 2 teljes hónap a Föld egyik legcsodálatosabb, legérintetlenebb táján. Egy olyan világban, ahol a természet még az ősi harmónia jegyében működik. Ahol az ember még úgy érezheti, hogy pusztán megfigyelője egy tökéletesen szervezett közösségnek, az antarktiszi oázisok élővilágának.